Én azt mondtátok, hogy lesz egy csomó. Jó, hát jó, hogy emlékeztetsz rá. Én nem lőttem egyet se. Itt. Sokár. És... Melyik is van? Kocsán? Nem. Kocsán is van, de nem még nincs nevezet. Annyi, hogy... Hogy úgy legyen, tehát tudom, hogy van. Látom a nyomát, de nekem meg kéne egy sorozat koponya. Cset is a kettő közötti átmenő zónát, azt felosztották is. Magyarul a területet megosztották egymást. A területnél több ez, mert ez egy ilyen dimenziós tér, tehát ez nem csak a térről szól, hanem a táplálék méretéről. Jó, a de táplál... a terület függvénye. Hogy a területen milyen élőlények vannak, amiket ők esznek, ebben minden dimenzió bent van. Tehát a prédaállatnak a napi aktivitása például, a prédaállat mérete, a prédaállatnak az előfordulási gyakorisága. És akkor egyszer csak eldöntik, hogy akkor te ezt teszed, én meg azt teszem. Hogy csökkentsük a versenyt. És ezért tért át a sokára az Ötgidára, meg a Dámborjóra. Mert hogy ő képes van, mert hogy egy nagyobb testű jószág, a róka meg beszorul a mocokra. Nem azért, mert nagyobb, hanem azért, mert csapatosan vadászik. Egyértelmű. Egészen más, tehát nagyobb is, meg a taktikája is más. Főleg a taktikája. Tehát a róka az magányos. Magányos. Állat. Hát, az legfélebb párval, de akkor is gyerekeket fölnevelik, aztán utána mindenki megy, amerre lát. A sakáv az egy klasszikus farkas taktikával dolgozó, tehát ő családban dolgozik. Amikor a család az lehet, nevezzük farkának, akár minek, de ebben van vértál is. Vaddisznókocát, meg elkapja a malacot. Tehát ezek sokkal hatékonyabbak, sokkal jobb minőségű ragadozók, sokkal hatékonyabb ragadozók, mint a róka. Na most ebbe a térségbe, a Kárpát-medencébe valamikor itt volt a róka, itt volt a sakál, itt volt a farkas, itt volt a barna medve, itt volt a hiúz, mindegyik megtalálta a magáét, nem volt semmi gond, csak nem volt itt az ember. A maga mezőgazdaságával, kultúrájával, vadász... Itt volt, csak nem ilyen rohadt nagy szám. Hát sokkal kisebb hatékonysággal. Tehát ez azért egy részkori, bronzkori közösség.